Sziasztok, sminkelni fogok. Előttem van nem kivételesen sok, de van előttem pár darab. Először is kezdjük ott, hogy nem vagyok új, de 3 év alatt nagyon kevés feliratkozót szereztem, de nem baj. Igyekezzünk feliratkozni. Most értem, hogy milyen borzasztóan áll ez az alapozó. Videón nem megy át, de nagyon szar, sötét. Ja, itt láthatjátok ilyen kukikán fors. És ezt családbarát tartom, szóval nem írom, hogy fogok csúnyán beszélni. Persze, ha betartom. És én a saját izém szerint sminkelek, hogyha lehet kommentelni, mert nem mindig engedi. Ne írjatok semmi szart. Én úgy sminkelek, ahogy én akarok. És nem vizes ez alapozó. És hát hogy hívják, ez a szívocs. Na. Közben még én ezt... Igen? Nem! Közben jött a világosabb. Egy nem olyan sokkal, de azért látható a különbség. Aludtam a sötét. De a homlokom közepére is szoktam, mert ott nagyon sötét szoktam lenni. Most úgy nézhetek ki, mint egy udvari bót. Na. Pont elég. Na jó. No new. Nézzétek ezt a Kira siflist is. Írjátok be egy kukac. Kira siflis, kidobja a videóit, és lesz vele közös videó, mert azt nem árom meg, hogy osztálytársam, vagy unokatesom, de ő is jó videókat gyárt. És annak az unokatestvére még jobb videókat gyárt. De annak az unokatestvérét sem mondom, azt csak találjátok ki. Borzalmas? Eléggé. Ha már belekezdtünk, miért nem folytassuk. Most igen, csendben vagyok, de csinálom a dolgomat. Mit nem lehet ezen megérteni? Tudom, hogy ezt nem így kell, de bedobott, igen, a barátnőm a siflis. Mutatott tök jó a pirosítós. Számra nem lesz jó. És konica. Ilyen. Hát eddig. Ja, hát aki ismer, nem így szoktam menni iskolába.
régen követette egy csajci, vagy egy fiú. Ja, és akkor kérdezte, hogy lehetnénk a barátok. Hát én mondom, miért ne lehetnénk? Hát elkezdtünk írogatni, és amit itt YouTube-on nem lett sok siker, mert 3 napon át írogattunk, vagy 4, és utána abba hagytuk, és most írtam rá, szóval nagyon jó. Szóval... nagyon jó. Szóval, ha visszaválaszol, akkor köszönet neki, ha látja ezt a videót. Ha fiú, akkor ja. Velem ilyen kis jó események történnek meg. Kell egy kis... Jaj. Ja. És egyébként ki hogy van, hogy telik a hete, aki látja ezt a videót. Szóval nem sokan. Igen. Tudom, hogy szar videós vagyok, de még csak kezdő. 3 éve videózok. 3 éve videózok. Kezdő. Jó. Iratkozzatok fel. Engem az megtisztel. Az lenne a világon a legnagyobb. Ha meg lenne a 650 feliratkozó. Még lehet, hogy még van esélyem videós. Ha meg akkor lesz esélyem videósnak, ha meg lesz az 1000. Ami soha nem lesz meg. Így. Belőletek kinézve. Na, itt vagyok. Ja. Igen, egy ilyen... ja. Gyűszi pompjaim elfogytak. Túl rózsaszín. De nem baj. Ha már alig látszódik a pirosító, rakok egy kis rózsaszínítót. Ja, egy rózsaszínítót. Az nem akar eldolgozódni. Dolgozódjál. De kihúzom, ide. Itt is. Fülemre azért rakok, mert sokkal leszólnak, hogy nem olyan a nyakam, nem olyan sehol semmi, mint a fejem. Szóval 1000 köszönet nektek. Már csak 2. Ebből az alsókat, ebből a felsőket. Mondjuk. Raktam bele egy kis egy csepp vizet, mert nem akart összekeverődni. Na most már nem esik le. De se csukódsz rám. Ja. Egyébként már 9 perc megy a videó. Ilyen híres videós. Nem mit lennék. Inkább ebben is sokat csinálom. Iskolában szoktam szempillaspirált rakni.
Ja. Felejtem. Belement a szemembe. Nem tudom, hogy mennyire látszik. Most jön a szemceruzám. Szóval a szemceruzám után jelentkezek. Itt leszek, nem kapcsolok semmi. Csak nem bírom így szemceruzát. Meg vagyunk. Ez nagyon szűkíti a szemem, de rakok rá egy kis feketét. Hát még borzalmasabb lesz. Nem is néz ki rosszul. Ki beszélik rám? Bár neki beszélt nekem, borzalmas lett. Oleg! Pontosan kimaradt. Itt a bekármely. Ja, ez itt jó, elcsesztem. Nem tudtam, hogy rakjak rá, vagy ne. No. Nem lett rossz, de nem ígérem, hogy így fog járni ezután. Ez lett volna a mai videóm, és lájkoljátok, iratkozzatok fel. Csengő. És sziasztok. Berni voltam, puszi!